Na, tehát átrágva a Model 3-ast, a Model Y ugye az a felfújt változata a Model 3-nak, és ez most a Model Y rész lesz. Itt egy kérdés. Már egy jól felveted, ez nem? Mi az alapkoncepció? A Model Y-nál, ha már létezik az X, ami a nagy családi, létezik a Model 3, ami a közepes kis családi, és a piacosok a Model Y minek? A Model S és X széria az drága, és mivel ugye luxus, tehát az a luxus hajója az S-nek, és mindig is az lesz. Ezáltal 35-42 millió forint az alapmodellje, és ezáltal nagy tömeg számára nem elérhető autó. És a 3-ast sokan azért nem vásárolták, mert kicsinek titulálták, pedig nem az egyébként. Tény, hogy egy kis lukon pakolod a csomagtartót, de ettől függetlenül nagy a csomagtartója, mert ugye nem nyílik egybe a szélvédő a csomagtartóval, úgyhogy lukon keresztül pakolsz, de ettől függetlenül 500 literes csomagtartója van a Model 3-asnak. De az Y ezért lett, mert az Y az a nagyobb, megfizethetőbb változata a családoknak. És akkor nem kell X-et vásárolni 42 millió forintért, hanem tudsz Model Y-t vásárolni 18 millió forintért. Nagy a különbség a kettő között. Igazából az egész 3-as Y széria, mivel ugye ez egy kaptafa, egy gyártósor, egy alváz, egy alkatrészmennyiség nagyjából, az egész az egy ilyen megfizethető kategória lett. És tényleg 15-6-7 millió forintért belül tudsz ülni egy Model 3-ba, 17-8 millió forintért belül tudsz ülni egy Model Y-ba, és ezek most már, amikor egy Skoda Octavia is 20 millió forintba kerül, akkor ezek nagy jó számok. Ról beszélünk. Úgyhogy az Y lett a családos autó, megfizethető családos autója, családi autója azért a Teslának. És mivel nagyon sok alkatrésze megegyezik a 3-assal, ezért nagyon kifejtőleg erről sem fogunk tudni beszélni, mert nagyon sok mindent kiveséztünk a Model 3-as esetében. Model Y-ról azt érdemes tudni, hogy ugyanúgy egy megbízható autó lett, csak egy felfújt változatban, azaz kicsit ilyen busz jelleggel föntebb bőz. Nem mint egy Forma 1-es pilóta, mint ahogy most ülök, hanem mint egy buszba, egy volánbuszba úgy ülsz, illetve egy nagy csomagtere lett, mert egyben nyílik a szélvédővel, tehát egy nagyon nagy pakolható autó lett, és ugyanúgy megbízható, mint a 3-as. Ezzel kapcsolatban van kérdésetek? Bár a Model 3 az alapja, a Model Y is egy újabb típus, későbbi modell. Van-e bármi elektronikai, technikai újítás benne a Model 3-hoz képest? Ugyanazt az infotainment rendszert, meg minden mást kapott, mint a Model 3. Úgyhogy akkor, amikor kijött, ami 21, akkor megkapta az összes, nekünk 21, Amerikában 20 év végén, akkor megkapta az összes olyan újítást, amit a 3-as már rendelkezett, és nincs felszereltségbeli különbség igazából, hogyha a 3-as és Y-t nézel, akkor ugyanaz lesz, csak fel van fújva. Ugyanaz a processzor, az AMD processzor, ami 22-ben került vele, ugyanaz a dupla üvegezés, kaszni, vonóhorog kérdése, vonóhorogról nem beszéltünk, vonóhorog egyébként rátehető az összes Teslára performanszokon kívül. Egy szűk etapban performanszokra is gyártottak vonóhorogot, de azt aztán abba hagyták, mert letépi az utánfutót, meg a mögöttet haladó, vagy mögöttet húzott dolgot, de vonóhoroggal lehetett kérni a Teslákat. Ha nincs gyári vonóhorog felrakva, akkor föl lehet utólagosan is rakni Tesla által is, és után gyártott megoldással is vonóhorgot, úgyhogy nincs különbség a 3-as és Y között azonos évjáratban. Mert aztán utána kijött a Highland, ami a 3-asnak az újabb változata, a 2023 9. hónaptól. Abban egy jó pár újítást kapott a sima 3-ashoz képest, és máshogy néz ki. És aztán jött a Juniper, ami pedig az Y-nak a faceliftje, ami 2024 11. hónapban jött ki, születésnapomban kihozták, és ő pedig már máshogy néz ki. Tehát ott már nem lett annyira hasonló a két autó, tehát nem lett az, hogy a 3-as felfújtja lett az Y, ott más már akaszni. De újításokban egyébként nagyjából hasonló dolgokat kapott, mert a 3-asnak a futóművét kapta meg az Y is, úgyhogy maradtak annál, hogy egy gyártósor és egy alkatrészmennyiség szokott lenni a kettő. 20 novemberétől kezdték el gyártani a faceliftes Model 3-asokat, ugye? Hogy abban a változásokat elmondjam, elmondod. Sok minden történt, viszont aki abba bele akar menni, ott egy facelift történt, az nézze meg a Model 3 gyors tappaló videót. Itt is már elég sok hosszú videóknál tartunk. A Highlandet is nézze meg ott, igen. A Model 3-as gyors tappaló videónkban benne van a facelift, meg a Highland, meg a minden ilyesmi változás. És arra most nem tennék szerintem egy kép, mert fölösleges kétszer elmondani. Kitesszük majd ide vagy ide, ilyen kis ablakba,
és akkor meg lehet nézni, amikor erről elkezdünk beszélni. Nekem viszont van egy kérdésem. Említett a vonóhorgot. Igen. Mennyire praktikus Teslával vontatni bármit is? Biztos, hogy a péntek esti cruising csoportban viszont látod, hogy mit vontatsz. Azt fel szokták rakni, hogyha egy bobcatet vontatsz utána. Alapvetően 750 kilóra van tervezve a vonatási képessége, tehát nem igazából utánfutó, meg 750 kiló az nem egy lakókocsi, meg ilyesmi, úgyhogy nem arra van tervezve, hogy te a jachtodat levidd az Adriára, arra az X van tervezve, azzal lehet vontatni validan, úgyhogy az Y az inkább utánfutó. Kiegészítse a praktikusságát. Igen. Teljes értékűbb autó. A 24-11. hónapban jött ki a Juniper, a Model Y-nak a faceliftelt változata, ami már nagyon sok embert érdekel, több embert, mint a sima Y, mert hogy a Juniperben, mint már mondtam, a Tesla figyel a visszajelzésekre, és a Juniperben én azt mondom, hogy minden olyan idegesítő hibát, amit elejtettek, például kalaptartó, az egy érdekes kaland minden Y történetébe. Az elején nem volt kalaptartó az Y-okban, úgyhogy nem is volt hely felfogatása. Aztán csináltak felfogatást, de nem adtak hozzá kalaptartót, tehát tudtál utólag venni hozzá ilyen elhúzható rolós kalaptartót. Aztán azt mondták, hogy jó, igénylik, mert hogy be volt sötétítve nagyon durván gyárilag már az üveg, és azt mondták, nem kell kalaptartó. Aztán látták a piaci visszajelzéseket, hogy de kellene kalaptartó, és akkor beraktak egy kalaptartót már Berlin gyártott autóknál, de a kalaptartó az viszont egy masszív, ilyen harmonikásan visszahajtogatható, masszív, kemény kalaptartó volt, ami viszont nagyon sok esetben rezgett útközben. És ezért nagyon sok ember az első dolga azután kikinyarogték, hogy legyen kalaptartó, kapott kalaptartót az autó, zörgött, és mindenki kivette. Tehát akkor megint kalaptartó nélkül mászkáltak az autók, úgyhogy nagyon sok berlini gyártású Model Y-ba eltűntek a kalaptartók, mert kirakta otthon garázsból, aztán nem adta el, vagy nem elfelejtette visszarakni, vagy ilyesmi. És így például a Junipernek, amikor kijött a kalaptartója, akkor ugyanilyen idegesítő harmonika rendszeres, de egy picit jobban behajtogatható kalaptartója volt, viszont tettek az alsó dugrekeszbe egy kalaptartót. Tehát össze tudod hajtogatni a harmonikára a kalaptartót, és be tudod rakni az alsó rekeszbe. És így akkor nem hagyod el. Ez például megint egy olyan apróság, amire figyeltek, hogy mit csinál a vásárlóközönség az autójukkal. Amint említettem már, a kulcs esetét, az ajtóban lévő kárpitozást, a belső szélre nem volt kikárpitozva a kulcs, nem a ajtóban lévő tárolókba, és ezért ha kulcsot raktál bele, akkor azt tudod zörögni annak a műanyagnak a részén. Ezt kikárpitozták teljesen, és akkor nem lehet zörögni egyáltalán benne. A Model 3 Highlandben elkövették azt a hibát, hogy a szálak a műszerfalon és az ajtókárpitban fémszálak voltak, ami viszont vissza tud csillogni. Tehát amikor úgy esik rá a nap, akkor visszacsillog, mert fém. Ezt a Juniperben már szövet lett. Tehát ugye a legapróbb részletekig próbáltak odafigyelni arra, hogy akkor jó, hogy esik a könyököt, ha varakod, ne csillogjon vissza a fém, legyen kalaptartód. és minden ilyesmi, úgyhogy a Juniper ez egy praktikusabb autó lett. Meg kell barátkozni azzal az AliExpress-es fényhittel az első üloghárító részénél, ami szubjektív, vagy tetszik, vagy nem tetszik. A világ legnagyobb reflektív lámpáját kapta hátra, ami egyébként elég mutatós. Sok változást tett a külsejében is. Növeltek a hatótávon, simán csak a fogyasztás javításával és a jobb hőben tartással, úgyhogy jobb autó lett a Highland is, mint a Juniper, jobb autó lett, mint az előző Y. Európa nem kapott Cybertruckot, úgyhogy a Y csinálták meg. Igen. Cybertruck. Cybertruck úton van, még keresik a jogi kiskapukat, hogy tud bejönni a Cybertruck Európában. Megint csak visszatérünk arra, hogy fingert volna Tesla, ahol lehet, és az például még egy olyan rész, ahol lehet. A európai jogszabályoknak nem felel meg az a lesarkosított tégla, ami felszabdalja a gyalogosokat, hogyha elütöd. Mint Amerikában kicsit flexibilisebben kezelik ezt. Jó, hát a Model Y-ról akkor ennyit tudtunk nagy vonalakban elmesélni. Mint mondtuk, mindegyik típusnak megvan a gyors talpaló videósorozata, ahol bemutatjuk magát az autót, megyünk vele, és egy részletesebben specifikáltabb videót raktunk azokról össze, azokat meg tudjátok minden részben nézni. Ez egy kis átolzék oktatás volt minden modellnek, és szívesen látunk titeket többi videónkban, és hogyha van valami, amit rosszul mondtunk, amire nem tértünk ki, akkor írjátok meg nyugodtan kommentbe, és akkor átvesszük, hogyha több ilyen kérés van. Örülünk, hogy velünk tartottatok. Búcsúzik akkor tőletek az Infinite Solutions-nek a csapata. Örülünk, hogy velünk tartottatok. Találkozunk valamelyik Teslás eseményen. Sziasztok!